Üdvözlet nektek, én Wasabi 202 vagyok, és itt vagyok a Mind Z sorozat következő epizódjával. Nem rögtön kezdtem el a videózást, előbb kerestem valami akciót, vagy valami helyet, ahol elkezdhetem ezt az egészet. Itt vagyunk a városban. Igazából a zombikat hallok, ez egy googolok, ez így nagyon lassú, viszont így sokkal kisebb eséllyel vesznek ezt észre a zombik. Nem baj, kicsit azért futunk. És most így kezdésképpen ezt a kis falut próbáljuk meg kifosztani. Ott úgy látom meghalt valaki, mert cuccok vannak ott. Ez rossz jel, nagyon rossz jel. Itt talán biztonságban vagyunk, akkor a cipőnket meg is javítjuk. Van romlott húsunk, ez valami fertőtlenítőszer, és van kakaóbabunk. Ugye, hogyha majd lesz búzánk, akkor tudunk sütit csinálni. Ez itt nem micsoda. Lehet, hogy ez két játékos szükséges, hogy ide bejöjjön, mindegy. Valami ládát szeretnék találni. Biztos lesz itt fönt. Mondom, biztos lesz. Ilyen nincs, hogy egy ekkora házban nincs láda. Lehet, hogy mégis van. Emlékszem, az előző Mind Z epizódokban is rengetegen írtátok kommentbe, hogy ott hagytam ládát, stb. Úgyhogy kicsit próbálok jobban figyelni, hogy egyetlen egy ládát se hagyjak ott sehol. Átnézzünk ebbe a házba. Ott láttam arrafelé még a videó felvétel előtt. Jaj. Itt egy játékos. Nem. Ja, nem színezett. Ez nagyon-nagyon-nagyon jön. Oké, nem akarlak bántani, és valószínűleg megölnél engem. Oké. A zombit azt meghagyom neked, remélem rád megy. Jaj. A zombi nem tudja eldönteni, de eldöntötte rám ilyen. Akkor ezt gyorsan megölöm. Lehet, hogy meg tudnám ölni ezt a játékost? Vagy most lag van? Bizony kemény lag van. Rátámadunk. Mennyi élete lehet? Megöltem! Jaj, most már csak a tömérni. Mindegy. A zombikkal kéne elbánni. Kedves játék, ne halljak meg, légy szíves, nagyon jó tudszokat kapadok, és meg fogok halni, és meghaltam, és nem igaz, utálom a Mindzit. Nagyon nem utálom, de... A G az micsoda? Oké, még egyszer. Süt a nap. Ezt nem tudom, miért közöltem veletek, de... Ez egy fontos hír, nem tudtátok, de tényleg. Ott egy város kezd kibontakozni a távolban. Szemügyre vehettük a Minecraft csodálatos töltődését. Az most megy le, mindegy, egyébként, mert éjszaka is ugyanannyi zombi van, mint nappal. Viszont óriással még nem találkoztam egyébként. Elvileg ilyen föld alatti óriás barlangokban vannak, és nagyon durván erősek. Látjátok, ez itt a töltődés. Ebben a városban már többször jártam, ez közel van az egyik spawn ponthoz, vagy hát többhez is, és ez jó város. De az a baj, hogy többen is vannak ott. Meg úgy, hát nem lenne rossz, ha töltődne normálisan a pálya. Itt a sarkon van egy ilyen robbanásnyom, és itt ki van robbantva a fal, itt be lehet jönni. Ott valakit lerohant egy zombi. Legalábbis, mint úgy láttam volna, amikor mi nem töltődött be. Szia. Oké, ez is ilyen fertőtlenítőszer. Van egy olyan, oda akarok bemenni, azért a ládáért ott.
Oké, egy hógolyó, ez akár az életünket is megmenteti, ezt nem tudom, elmondtam-e már, de ha megdobunk vele egy zombit, akkor sokkal lassabb lesz, mint úgy alapból. Igen, itt is van benne egy láda ruha. Akkor már javíthatjuk is a szettünket. Mert ugye minél jobb állapotban van, annál tovább bírja, és talán annál többet is véd. Itt fönn nem tudom, van-e még láda, de a biztonság kedvéért fölnézek, mert van. Nem is kevés, rögtön három láda. Ezek hasznosak, emellé már csak egy íj kéne. Hehehe. Jó. Akkor még tovább javítjuk a felszerelésünket. És úgy hallom, jön valaki. Menj innen! Menj innen! Úgy, okos, okos. Jól döntöttél. Az a baj, hogy mindegy. Okay. Még tovább javíthatjuk, és még több ilyen sebb tapasztunk, vagy bandaging, vagy bármi ez. Nem tudom, a bandage az mi. Magyarul, pontosan. Valami raktapaszt, vagy gondolom ilyesmi. Itt a környéken halnak meg az emberek, ez baj. Nem, igen, ez elég baj. Úgyhogy karddal a kezünkbe. Kicsit körülnézünk, hogy miért is halnak az emberek errefelé. A láda, megint van a te láda, jó. Az már respawnolt. Mi azért oda sietünk. Még több papír, tej és egy olló. Azt hiszem most már mindenünk megvan egy híleléshez, viszont most nem tervezek egyelőre senkit hílelni. Nem, ennek feltűntünk. Egyel azért csak elbánunk. Oké. Okay. Itt benn van láda, szerintem van, de kifosztották és még nem spawnolt újra. Ott egy láda. Oké, meg is javítom az íjamat. Oké, nem mondom, hogy rosszul állunk, mert nem igaz. Szia, téged üldöztelek el legutóbb, most te üldözöl el engem. Jó. Ajaj. Megint lag van. Nem tudom most miért laggal ennyire ez a Mindzi. Nagyon remélem, hogy... Hát, az lenne a... Aha, történnek az események. Oké, okay, alma, alma! Jó. Ez most lehet, hogy nagyon-nagyon-nagyon-nagyon szemét is gonosz. Jó, segítek neki. Oké, okay, késő. Én megpróbáltam neki segíteni, én már mentem felé. Huhu! Valami biztonságos helyre kéne húzódnunk, mert itt nagyon sok a zombi. Ott is. Mondjuk mi lenne, ha bemennék ide, ez alá. Ott is egy zombi, bent. Ó, és itt is egy, remek. Tényleg rengeteg a zombi. Nagyon-nagyon-nagyon-nagyon sok. Haj már meg, könyörgöm. Oké. Okay. Megint van láda. Akkor egy kicsit rendszerezzük a cuccainkat, a sisakot azt megjavítjuk. Teljesen épp sisak, teljesen épp melvért, a gatyát is teljesen éppre tudjuk javítani, és még a cipőt is, ezzel felszabadult jó sok hely. És a... Szia! És a romlott húsikat eldobálom, mert van almám. Ez egy picit jobb, mint a romlott húsi. A kaktusz nem tudom mire jó, de megtartom. Ezt is tényleg majd inni is kéne, például most. Papír az jó, hógolyó az jó. Téged például megdoblak. Most lag van, vagy? Megint lag van. Mindegy. Aztán most kaptam a dobást. És akkor a melvérteket itt még megjavítom az invertorimba, úgyhogy jól állunk. Na. Sisak és még egy papír.
Most már zombi harapás az nem igazán árthat nekünk. Ezt megnézem, milyen gyors lett. Vagy pont, hogy milyen lassú. Egyik se lassú igazából. Hárman azért tudtak belém sebezni rengeteget. Vajon még mennyi időt kéne eltöltenünk ebben a faluban, vagy városban, vagy bármi ez? Szóval... Oké, itt is egy ládát. Minél több tudod, ki kéne farmolni ebből, de... Azért haladni is kéne. Viszont, hogyha elmegyünk innen, akkor fennel a veszély, hogy nem jutunk ki sehova, nem csak megyünk, aztán meghalunk. És azért mennyivel jobb itt lenni a városban? Na, ilyeneket nem csinálunk. Nem ijedtem meg előbb, de azért meglepődtem, hogy itt volt az arcomban egy zombit, két oldalon van láda. Egy heal potionnek örülnék például, valamelyik épületben, azt hiszem ebben a városban van 6-7 heal potion, csak kéne tudni, hogy melyikbe, mert az jó lenne. Még azt a ládát kifosztom, azt hiszem itt több dolog nincs. Lag. Oké. Még több roh és romlott húsi, azt nem vesszük el. Jó. Hát akkor most már minden ruhadarabból van egy pót is. Szia! Megillag van. Nem baj, zombi lemarad, nem jön, amíg lag van. Az mondjuk jó, el lehet menekülni. Nem felfelé kéne jönni, csak itt is vannak ládák. Így bizony van, akkor még nem baj, hogy felfelé jöttünk. Hógolyó, nem rossz, de... Heal potion. Szia, annak vaskardja van. Léci, hagyjatok, ketten is vagytok, és vaskarddal is, én egyedül fakarddal, léci. Papír. Ne, léci, No. Hát akkor szerintem ez a Mind Z epizód ennyi lett volna. Szokásos balfaszkodás az megvolt a... elejétől a végéig. Remélem tetszett a videó, megint lag volt, sziasztok!